Üdvözlöm Önöket, Tornyos Eszter vagyok. Ez itt az Előtér, a Pannon Egyetem Tudományos Kiválósági Hálózat podcast sorozata. Mai adásunkban egy kutatót látunk vendégül, aki Veszprémből indult, bejárta a világ kutatólaborjait, majd hazatért, hogy itthon építse tovább a zöld kémia jövőjét. A műanyagok újrahasznosításának egy egészen új, ígéretes irányán dolgozik, amely mindannyiunk életére hatással lehet a jövőben. Vendégünk Tuba Róbert, a Hundrend TTK Anyag- és Környezetkémiai Intézet zöld kémia kutatócsoportjának vezetője. Sok szeretettel köszöntelek, és köszöntöm Húsfai Mihály professzor urat is, aki a Tudományos Kiválósági Hálózat igazgatója. Kezdjük is egyből a kutatási témával, ami elég izgalmasan hangzik. Műanyagok kémiai újrahasznosítása. Pontosan mit akar ez? Mi ez az új kutatási irány? Köszönöm szépen. Maga ez a kutatási irány egy meglehetősen új eljárás vetít előre, amelynek tulajdonképpen az a lényege, hogy a perszisztens műanyagokat, amelyek a környezetben nagyon hosszú ideig élnek és nagyon nehezen bomlanak le, ezeket valamilyen egyszerű kémiai módszerrel, elsősorban katalitikus eljárás, ezeket jól definiált vegyületekké, adott esetben akár monomerjeikké tudjuk visszaalakítani, és ezeket a vegyületeket pedig ezt követően különböző módszerekkel tovább tudjuk alakítani. Tipikus példa, amit az előadásaim, vagy munkáink során általában be szoktunk mutatni, az, hogy például meg tudjuk azt csinálni, hogy polietilén környezetszennyező műanyag hulladékot lebontunk például propilénnél, és propilénből pedig olyan műanyagokat állítunk elő, amelyek komposztálhatóak, illetve mutatnak biodegradabilitást, és gyakorlatilag sokkal környezetkompatibilisebb műanyagok, mint a jelenleg petrokémia által legyártott anyagok, illetve ezek az anyagoknak a másik nagy előnye, hogy nem csak környezetkompatibilisebbek, hanem könnyen kémiai úton le is lehet, vissza lehet őket monomerjeikre bontani, és ezáltal egy ilyen zárt körű újrahasznosításban lehet őket alkalmazni. Nagyon nagy probléma napjainkban most a műanyag. Általában, hogyha az embereket a környezetvédelemről kérdezzük, akkor két dolog jut eszükbe. Az egyik a globális felmelegedés, ugye a másik a műanyagok ügye, és hát ugye a globális felmelegedésnél ott azt kell tudni, hogy ott elsősorban CO2-re, széndioxidra asszociálunk, ez a fő felelőse. A széndioxid az egy természetes anyag, a természetes szénkörforgásának a része. Jelen pillanatban most, amit látunk, az, hogy egy bizonyos egyensúlyi eltolódás van, annak köszönhetően, hogy a légkörben ez folyamatosan növekszik koncentráció. Viszont szemben a műanyagokkal, a műanyagok természetidegen anyagok. Tehát azzal, hogy legyártjuk ezeket a perzisztens polimereket, ezáltal gyakorlatilag ezt a szén alapanyagot a természetes szénkörforgásból kivonjuk, és ez mind környezetvédelmi szempontból, mind egyébként gazdasági szempontból is egy problémás terület. Környezetvédelmi szempontból azért, mert szennyezi a környezetet, gazdasági szempontból pedig azért, mert ez egy kiaknázatlan nyersanyagforrás. Na most, hogyha bemegyünk az Aldiba és bedobjuk a PET palackot oda abba a lyukba, és eltűnik, akkor gondolom még nem az történik vele, hogy a ti módszereitekkel dolgoznák föl. Tehát most a ti munkátok hol tart azon a szinten, hogy alapkutatásból mikor lesz ebből hasznosítható technológia? Igen, a PET palack az egy érdekes sztori, mindenki a PET palackra asszociál, holott igazából ez tipikusan az a műanyag, amelynek a kémiai újrahasznosítása, ez egész jól megoldott, erre kémia technológiák léteznek. Akkor jól felhoztam a kérdést, mert akkor nem. Igen, ami igazából kevésbé megoldott, ezek a poliolefineknek az ügye, polietilén, polipropilén, polisztirol, PVC, ezek azok a műanyagok, amelyeknek a kémiai újrahasznosítása nem kellően működik. Csak egy rövid bevezetőt hadd mondjak, hogy ezekről a mai létező újrahasznosítási technikákról, technológiákról. Ugye elsősorban ezek a műanyagok, amelyek visszagyűjtésre kerülnek, nagy részt, javarészt mechanikai újrahasznosításba kerülnek. Ezek azt jelenti, hogy begyűjtjük ezeket a műanyagokat, van valamilyen fajta szelektálás,
Elsősorban a poliolefineket és a poliésztereket, mint például a PET palack, ezeket egymástól elválasztjuk, és utána ezeket a műanyagokat megolvasztjuk, és különböző adalékok hozzáadását követően új formákat öntünk belőlük, és eszközöket gyártunk. A legnagyobb probléma az onnan fakad, hogy a csomagolóipar az közel a műanyagiparnak a 40%-át teszi ki, és ennek egy jelentős része olyan műanyag, ami úgynevezett kontaktszenzitív műanyag. Ezek elsősorban azok az anyagok, amelyekbe élelmiszert csomagolunk, illetve gyógyszert, illetve az egészségügyben relatíve nagyobb volumenben összességében használjuk. Ezeknek az anyagoknak nagyon szigorú tisztasági előírásoknak kell megfelelni, és ezáltal a jelen újrahasznosítási technológiák sajnos nem alkalmasak arra, hogy hiába visszaforgatjuk a alkalmazásba ezeket az anyagokat, ugyanarra a célra, elsősorban élelmiszeripari csomagolóanyagokról beszélek, ugyanarra a célra nem lehet használni. Hát most mondok egy nagyon általános példát, tehát a műanyagipari hulladékok jelentős része az egy úgynevezett downgradingen vagy értékcsökkenésen esik át, ami azt jelenti, hogy például élelmiszeripari csomagoló anyagból lehet csinálni nem tudom, a parkokba padot, vagy különböző műanyag eszközöket, de semmiképpen sem lehet ezeket újra élelmiszercsomagolásra használni. És nekünk ez a célunk, hogy ezeket a műanyag hulladékokat kémiailag úgy dolgozzuk föl, hogy ezekből ismét hasonló célra használható anyagokat tudjunk előállítani. Egy rövid megjegyzés még a kémiai újrahasznosítással, itt azért elég sokat szoktunk elsősorban a petrokémia területén dolgozó kollégákkal vitatkozni azon, hogy mi is a kémiai újrahasznosítás. A pirolízist azt sokan ide sorolják. Mi nem feltétlen gondoljuk azt, hogy a pirolízis az kémiai újrahasznosítás, az maximum termokémiai újrahasznosítása a műanyagoknak, ami tulajdonképpen annyit takar, hogy ezeket a hosszú láncú molekulákat a hő hatására kisebb fragmentumokká daraboljuk, és ezeket utána később különböző ipari petrokémiai alkalmazásba visszük, ez lehet akár üzemanyag, de akár vissza lehet teljesen bontani, akár etilénre, propilénre, különböző petrokémiai alapanyagokra. Ezekkel viszont az a legnagyobb probléma, hogy ezek az eljárások rendkívül energiaigényesek, és igazából itt jönnek be a mi módszereink, hogy mi olyan eljárásokat fejlesztünk, amelyek alacsony hőmérsékleten, alacsony nyomáson, értem ez alatt 100 fok alatt, tehát a mostani rendszereink 50-75 fokon működnek, ha nyomást kell alkalmazni, az is 10 bár körül van, tehát ezek a petrokémiai eljárásokhoz képest, ahol mondjuk csak a pirolízis 4-500 fokon megy, ha pedig tovább krakkoljuk, akkor pedig 800 000 fokos hőmérsékleteket kell alkalmazni. Energiaigénye mi rendszereinknek lényegesen alacsonyabb. És hát ugye ezt nagyon jól tudjuk, hogy egy folyamat minél energiaigényesebb, annál magasabb általánosságban azt lehet mondani, annál magasabb a szén-dioxid lábnyoma. Igen. Eszternek átadom a szót. Térjünk át Igazából az élettörténetedre kicsit. nekem még lenne egy kérdésem, ugye az volt a kérdés, hogy ebből mondjuk a hétköznapi életben egy átlagember számára mikor lesz olyan kézzelfogható megoldás, ami érinti a mindennapi életet. Hát ezt most így számot hadd ne kelljen mondanom. Csak úgy Én nagyságrendileg. bízom benne, hogy azért mondjuk közép-hosszú távon ezek az új rendszerek meg fognak jelenni, amiken mi most dolgozunk, ezek az elmúlt 3-5 év kutatásfejlesztéseinek, és ezek elsősorban alaptudományos kutatásfejlesztéseknek az eredménye, ami tulajdonképpen azt jelenti, hogy laboratóriumi szinten demonstráltuk, hogy ez működik. Mi már most ezt a német kollégákkal pilot üzemi, tehát kísérleti üzemi szinten is csináljuk, tehát elindult egy technológiai folyamat fejlesztés is, emellett angol céggel egyeztetünk most azzal kapcsolatban, hogy ipari partnereket vonjunk be, akik ezeket a fejlesztéseket tovább viszik.
de ezek most nem gondolom, hogy nagyon rövid távon jelentősen meg tudják változtatni az életünket, viszont közép-hosszú távon mindenképpen reménykedünk benne, mert a jelenlegi, ahogy említettem, újrahasznosítási technológiákat látják a petrokémiában dolgozó kollégák is, hogy nagy valószínűséggel nem fogja tudni megoldani közép-hosszú távon az igen nagy volumenben gyártott műanyagoknak az újrahasznosítását. Ez egy nehéz, tehát ugye most minden egyes új felfedezés azért elég hosszú utat jár be, mielőtt ebből technológia lesz. Most még nagyon az elején vagyunk, viszont azért azt látjuk, hogy érdeklődés mutatkozik a téma iránt. Én bízom benne, hogy azért előbb-utóbb ez tulajdonképpen technológiai szinten is meg fog tudni jelenni. Ami jó hír, hogy azért több nagy amerikai egyetem, meg nyugat-európai egyetem elkezdett ezen a témán dolgozni, és ami nagyszerű, hogy igazából ebben ott vagyunk az elején, úttörők vagyunk ebbe a témába, és elég jó a nemzetközi visszhangja ezeknek a kísérleti munkáknak, amelyek részben itthon, részben Németországban folyik. Köszönöm. Ugye ezen az egyetemen végeztél környezetmérnökként 20-valahány évvel ezelőtt, és bár egy ilyen kutatóhálózati intézetben, a Természettudományi Kutatóközpontban vezeted a csoportodat, részben a Pannon Egyetemen is van csoportod. Hogy miért tértél vissza ide az egyetemre? Hát ugye igen, én 9 évet töltöttem Veszprémbe, és nekem Veszprém nagyon sokat adott. Mind szakmailag, tulajdonképpen a családom is Veszprémnek köszönhetem, mert feleségemmel már nagyon korán megismerkedtünk, és azóta is boldog családban élünk. Abszolút érzelmi alapon hozott döntés nagy rész, de nyilván azért szakmai vonzata is van. A TTK-ban mi elsősorban laboratóriumi szinten tudunk kiemelkedőt alkotni. Veszprém viszont a mérnöki vonalon, a mérnöki tudományokban lényegesen erősebb. Itt tudjuk a méretnöveléseket előkészíteni, azokat a kísérleteket, amelyeket Németországban végzünk most, azt tervezzük, hogy előbb-utóbb Magyarországon is, elsősorban Veszprémbe szeretnénk folytatni, vagy hát ha egy mód van rá, akkor akár párhuzamosan, de különböző projekteket nyilván az adott területen elvégezni. Tehát ilyen szempontból egy kicsit komplementer is, de ha most őszintén kell mondani, elsősorban a veszprémi kötődésem miatt jöttem haza, és egy rövid sztorit hadd mondjak el. Ezt, ezt sokszor el szoktam mesélni, amikor megkérdezik kollégák, hogy én hogy kerültem akár Amerikába egy Nobel-díjas tudóshoz, és nagyon-nagyon ez a történet engem nagyon az életem, vagy ez a szakmai pályámat nagyon meghatározta. Tulajdonképpen én a Texas A&M Egyetemnek a Katari kampuszán dolgoztam egy ideig, egy évet talán, és akkor az amerikai Nobel-díjas professzor Robert Grubbs kapott egy startup grantet a Texas A&M Katari intézetében, és ő keresett fiatal kutatókat az újonnan alapuló csoportjába, és én szerettem volna hozzá menni, és hát elég izgultam, amikor volt az interjú. Mikor kezdődött az interjú, nagyon sokat gondolkodtam arra, hogy hogyan mutatkozzak be, honnan jöttem, és hát tudtam, hogy Budapesten már járt Magyarországot, tudja, hol van, Budapestet ismeri, viszont Veszprémon, hogy fogom bemutatni, elmondani, hogy Veszprém hol van, meg mit csináltunk, és akkor hát Nyugat-Dunántúl, Balaton, próbáltam egy kicsit így bepozícionálni az egyetemet, és hát legnagyobb meglepetésemre, amikor elkezdődött az interjú, bemutatkoztam, és mondtam, hogy honnan jöttem, mondom Veszprém Egyetem, és már elkezdtem mondani, hogy Balaton, meg egyebek, és akkor közbevágott, és akkor kérdezte, hogy a Bence Lajost ismerem. Hát mondom, hogy ne ismerjem a Bence Lajost, tehát mondom, az irodája az én laborom mellett volt közvetlen, és tényleg tanított is, meg nagyon jó kapcsolatban voltunk. És hát kiderült, hogy az 1970-es években Bence Lajos kezdte az olefin metatézis kémiát a világban,
és Robert Graps rendszeresen járt Veszprémbe Bence Lajoshoz, és haláláig nagyon jó barátok voltak. De családbarátok, tehát a felesége is ismerte a Bence tanár úrnak nem csak a tanár, a feleségét. És tulajdonképpen az interjú ettől a pillanattól kezdve úgy telt, hogy én nem tudom, azt nem tudom meddig tartott, de körülbelül én egy másfél-két mondatot mondtam, és onnantól kezdve az ő sztoriait hallgattuk Veszprémről, a Balatonról, a borokról, a gulyásról, és persze a Bence tanár úrról. Szóval, hogy soha nem gondolta volna az ember, mert egy ilyen Nobel-díjas laboratóriumába bekerülni nagyon, nagyon nehéz. Tehát, és igazából titkon reménykedtem benne, de nagyon távolinak tűnt. És az, hogy itt is ugye közben jön Veszprém, sose gondoltam volna. Tehát lehet, hogyha az ELTE-n vagy a Műegyetemen végzek, akkor nem jutok el hozzá. Szóval ilyen kis történetek vannak, amelyek szintén a Veszprémhez vezetnek vissza, és őszintén egy kicsit titkolt vágyam is, hogy ezt a kémiát, ezt visszahozzuk Veszprémbe. Mhm. Hadd fűzzek hozzá valamit, nagyon örülök, hogy elmesélted ezt a sztorit. Ugye az egyetem tavaly volt 75 éves, és akkor erre voltak ünnepségek, és itt a fő ünnepségen én nem jutott az a feladat, hogy ugye az egyetem tudományos eredményeiről, a 75 évről beszéljek. És hát összeraktam valamit, de a végét próbáltam hangsúlyozni, nem tudom mennyire jött át különben, így az utolsó dián, ahol ilyen leszármazási sorokat vezettem le az alapító professzoroktól kezdve, hogy kik voltak a nagy egyéniségek, meg hogyan jöttek be így kívülről szintén nagy egyéniségek, és arra próbáltam helyezni a hangsúlyt, hogy az egyetem attól ér valamit, hogy vannak itt ilyen nagy egyéniségek, akiktől lehet tanulni, meg akiket így a világon ismernek. És egy gyönyörű volt ez a történet. Egyébként én is még ismertem Bence tanár urat, találkoztam vele. Itt a A épület alaksorában volt, ugye? Ott volt a... Igen. Azt, csak annyit, hogy ugye most a szerves kémia tanszék az a Nevikiben van, és azt még annak idején én költöztettem fel az A épületből. Uh-huh. Ugye, mert régen, amikor a szerves kémia az 1990-es évek vége felé tanszék még lent volt, akkor az A épületben volt mind a hallgatói laboratórium, mind pedig a kutatói laboratóriumok, és amikor én azt hiszem első éves PhD-s lettem Veszprémbe, akkor költöztünk fel a Nevikibe, és a labor még a Nevikibe egyébként mind a mai napig úgy néz ki, mint ahogy én annak idején felszereltem. Hát ezt nem tudom, jó-e vagy nem, de örülünk neki, hogy Hát voltál. igen. Jó dolgokon nem változtatnak. Jó, igen, mondjuk ezt. Na most már szóba került a Groups meg a Caltech, de nem csak ott voltál, hanem nagyon sok helyen. Németországban voltál Humboldt ösztöndíjjal, aztán ugye Texasban és Katarban egyszerre, aztán Kalifornia, sőt még a Yale-en is voltál. Tehát nagyon sokféle helyen szereztél tapasztalatokat. Hogyha nagyon röviden, mert szalad az idő, egy-egy mondatot tudnál róla mondani, hogy szerinted mi volt az a lényeges dolog, amit hazahoztál mondjuk Németországból, Katarból, Caltechről, amit itt hasznosíthatsz? Ami tulajdonképpen az egyik legfontosabb üzenete a külföldi munkáinknak, és ez elsősorban nem is nekem fontos, bár nekem is fontos volt abban az időben, de inkább a diákjaimnak, akik nálam dolgoznak, hogy nagyon jó érzés volt azt látni, hogy attól, hogy valaki top egyetemeken dolgozik, diákok, ugyanazokkal a hétköznapi kihívásokkal szembesülnek, mint mi Veszprémben, akár vagy Magyarországon. Tehát, hogy alapvetően ugye van mindig egy olyan illúzió, hogy azért ezek ugye akár a Yale, akár a Caltech, ezek top 10-es egyetemek, hogy ott mi nekünk ez annyira távoli és annyira szuper dolgoknak tűnnek, de mindazok ellenére, hogy valójában azok is, de maga a kémia az ugyanúgy játszódik le a Caltech, meg a Yale laboratóriumban is, mint akár a Veszprémi laboratóriumban. Tehát ilyen értelemben ez egy fontos üzenet volt, hogy persze nagyon jó, meg szuper, rengeteg szemléletet, gondolkodásmódot, munkához való hozzáállást, egyfajta értékrendet lehet hazahozni, de hogyha ez megvan, akkor tulajdonképpen teljesen mindegy, hogy hol tesszük fel a kémiát, ha menni akar, akkor menni fog itthon is,
ha meg nem akar lejátszani az adott reakció, akkor az a Harvardon vagy a Yale-en sem fog. Tehát Ez szép dolog a természettudományban. Említetted, hogy ebben az új kutatásban, az élvonalban vagyunk. A magyar kutatási környezet mennyire volt nyitott erre az új irányra? Hát én általánosságban azt mondom, hogy nem csak a magyar, a nemzetközi kutatási környezet általában az új dolgok iránt eléggé visszafogottan szokott reagálni. Nyilván, ha az ember valami olyan dologgal áll elő, ami kicsit a mainstream kémiában nem passzol, kicsit új szemléletet hoz be, annak az iniciációs időszaka az relatíve hosszú. De ettől függetlenül azt látom, hogy a téma támogatottsága az folyamatosan növekszik. Én azért bízom benne, hogy itthon is meg fogjuk tudni lépni azokat a dolgokat, amelyeket akár a nyugati kollégák. Ami igazából nehézkesebb, és azt látjuk, hogy azért a top egyetemeknek a legnagyobb előnye abban rejlik, hogy nagyon nagy diákállománnyal dolgoznak, azok a diákállományok a világ legjobb képességű diákjaiból kerülnek ki, és azért Magyarország ugye kicsi ország is vagyunk, akár csak létszámban, sokkal nehezebb, a merítés is kisebb, tehát nehezebb ilyen létszámú csoportokat, ilyen kvalitású szaktudással felvértezett diákokkal létrehozni, és hát igazából amit én csinálok, vagy hát most már mondhatnám a senior kollégákkal együtt, mert azért igyekszem úgy menedzselni a csoportot, hogy egy csapatmunka van, tehát mindenkinek a véleménye számít. Mi nem tudunk felvenni tapasztalattal rendelkező, vagy 5 éves főorganikus kémiai tapasztalattal rendelkező kollégát, nagyon kevés van az országban, metafizikus kémiában meg szinte nincs is, hanem mi gyakorlatilag a BSc második évfolyamától veszünk föl diákokat, és neveljük ki, és ők azok, és most már számos példa van a csoportomban erre, hogy mire MSC-znek, illetve akik maradnak PhD-zni, ők már olyan szinten tartanak ebbe a kémiába, hogy nemzetközi szinten is megállják a helyüket. Ez egy hosszú munka, folyamat, de azért látjuk, hogy most itt az elmúlt 10 éve vagyunk most már itthon, hogy az elmúlt 10 évben végzett munka az úgy lassan kezd beérni, és hát Veszprémbe is ezt szeretnénk, hogy elsősorban BSc-s hallgatókat bevonni a témába, és már nagyon korai fázisban tanulni a kémiát, tanulni a labortechnikai dolgokat, tanulni a hozzájuk tartozó analitikát, és szépen, ahogy a tapasztalatok jönnek, az a általános meglátásom, hogy a diákok szeretik ezt a kémiát, mihenst úgy elkezdenek benne egy kicsit otthonosabban mozogni. Ez is nagyon érdekes volt, amit elmeséltél, nálunk is így zajlik, és sőt, nekem is ez a tapasztalatom, hogy a magunk által nevelt hallgatókból lesznek a jó kollégák elsősorban. Igen. Egy kicsit más téma, hogy a te kutatásod is a zöld kémia címszó alatt megy. És így zöld kémia olyan, mint egy ilyen jelszó, most divatos, és ahogyan én látom, nagyon sokszor nincs mögötte igazi tartalom. Tehát nagyon sokan ilyen parasztvakításnak használják ezt. Egy kívülálló, nem szakmabeli, hogyan tudja eldönteni, hogy mi az, ami értékes és valóban zöld, és mi az, ami csak ilyen látszat? Igen, köszönöm, hogy ezt a felvetést, abszolút jogos. Ugye van ez a greenwashing jelenség, ami nem csak a zöld kémiában, hanem a környezetvédelem számos más területén megjelenik, ez itt is jelen van. Igazából találtam annak ilyen egy idézetet még Paul Anastáznak az egyik munkája, akivel együtt dolgoztam a Yale-en, amely azt mondja, hogy mi nem az a célunk, hogy a legjobb zöld kémiát csináljuk, hanem az a célunk, hogy a legjobb kémiát csináljuk, ami történetesen még zöld is. Tehát ne az legyen a cél, hogy elmondhassuk, hogy ez zöld, hanem az legyen a cél, hogy nagyon hatékony kémiai rendszereket fejleszünk, amelyek abból adódóan, mivel nagyon hatékonyak, magába hordozza az, hogy alacsony energiaigényűek, alacsony katalizátor töltetet igényelnek, nem keletkezik melléktermék, nagyon magas az atomhatékonyság,
ez nem csak környezetvédelmi, ez gazdasági szempontból is komoly jelentőséggel bír. Ha ezeket el tudjuk érni, akkor tulajdonképpen eljutottunk oda, hogy nem csak egy jó működő rendszerünk van, hanem egy jó működő rendszerünk, amely természetéből fakadóan sokkal környezetbarátabb és fenntarthatóbb is. De ez egy nagyon fontos szempont, és igen, és mi is sokat gondolkodunk azon, hogy a csoportneve, vagy gondolkodtunk mi legyen. A zöld kémia abból a szempontból előnyösebb, hogy a laikus jobban be tudja határolni azt a területet, amin mi dolgozunk. Ha én azt mondom, hogy olefin metatézis kutatócsoport, akkor valószínűleg a laikusok nem fognak tudni asszociálni arra, hogy ebben komoly környezetvédelmi potenciál van. Értem. De a felvetés teljesen jogos. Engem is nagyon zavar sokszor, amikor látjuk, hogy most egy tipikus példát mondok, hogy széndioxidot alakítunk át metanollá, és ez a dekarbonizációnak akár lehet egy jó dolga is. Csak arról elfeledkezünk, hogy mondjuk ezt 500 fokon tesszük. És a kérdés az az, hogy mennyi széndioxid szabadul fel akkor, amikor ezt az 500 fokot előállítjuk, hogy X mennyiségű széndioxidot átalakítsunk. Ugyanez vonatkozik egyébként a műanyag újrahasznosításra is. Tehát most a petrokémiában általános trend, hogy a műanyagot pirolizáljuk, a pirolízis után előkezeljük, mert magas a heterogén atomtartalma, illetve a telítetlensége. Ezt követően pedig bevezetjük a gázpirolizáló reaktorba, vagy a gőzpirolizáló, a steam crackerbe, és gyakorlatilag van egy több száz fokos előkezelés, egy másik több száz fokos előkezelés, és ezt követően van egy 800 000 fokos kezelés. Ha most ezt kiszámoljuk, nagyon nagy a valószínűsége annak, hogy az így visszaforgatott etilén, ennek a széndioxid lábnyoma sokkal magasabb, mint hogyha azt a műanyag hulladékot csak elégettük volna. Amit nem szeretnénk, nyilván nem ez a cél, de hogy érzékeltessem, Értem. hogy azért a környezetvédelem nem kellően átgondolt környezetvédelmi folyamatok, azok sokszor visszafelé is el tudnak sülni. Úgyhogy ezért nagyon fontos, hogy a folyamatokat mindig teljes egészében lássuk. Eszternek lesznek még kérdései. Ö, Én arra lennék kíváncsi, hogy mi volt az a felfedezés, ami igazán váratlan és nagy áttörés volt, és még téged is meglepett. Igen, ez egyébként ezen sokan gondolkodtam korábban is, de ez szintén Veszprémhez köthető. Nekem a szakmai pályám az akarva akaratlanul mindig a karbénkémia körül zajlott, és ez nem tudatos volt, erre úgy 20 év után jöttem rá, hogy bármerre mentem, valahol mindig a karbén kémiába kötöttem ki. A karbén kémiáról annyit kell tudni, hogy ezek a stabil karbének, ezeket használjuk homogén katalizátorok szintéziséhez. Na de a kérdésedre a válaszom az az, hogy én amikor Veszprémben csináltam a PhD-mat Ungvári professzor irányítása alatt, akkor volt egy feladat, kért tőlem egy anyagot, amit szintetizáljak le, és utána az lett volna a kiindulási vegyület, és azzal csináltunk volna olyan kémiát, amit eddig más nem. És az első preparációm az úgy sikerült, hogy 90%-os tisztaságban a célvegyületet állítottuk elő, 10%-ban pedig visszakaptam a kiindulási anyagot. Tehát nem egy nagyon heterogén rendszerünk volt, két fő komponens volt, 10%-ban kiindulási anyag, 90%-ban célvegyület. És utána megcsináltam még egyszer, akkor nagy tisztaságban a célvegyületünk sikerült előállítani. És ezt követően jöttek az előzetes tesztek, és hát úgy voltam vele, hogy hát mivel ezek még nagyon előzetes vizsgálatok lesznek, ezért kezdjük a kevésbé tiszta anyaggal, és azzal tettünk fel reakciót. És amikor feltettem azzal egy reakciót, akkor láttam, hogy van bizonyos változás. És ezt követően, de nem tudtam, hogy ez a változás mihez köthető, és ezt követően feltettem a nagyon tiszta anyaggal, és azt vettem észre, hogy pedig nem történik semmilyen kémiai reakció, és hát ebből jött a gondolat, hogy tulajdonképpen ez a 10%-os szennyező, ez csinálja a kémiát. Na most ebből a felfedezésből utána az én PhD-m után még lett 3 másik PhD. Tehát egy olyan kémiai eljárás sikerült felfedezni, ahol tulajdonképpen karbének és szénmonoxid kapcsolódásából ketének álltak elő, amelyek egy nagyon hasznos és szerteágazó intermediárjai szerves kémiának, és erre nem volt példa
az irodalomban, hogy ezt katalitikus úton meg lehet csinálni. Mi voltunk gyakorlatilag az első. Úgyhogy ezt tartom mind a mellett, hogy most azért nagyon szép munkáink születtek az elmúlt pár évben, de tulajdonképpen az egyik legnagyobb felfedezésnek részben ezt a munkámat tartom. Jó indítás volt akkor a jó alapozása a további munkához. Azért azt tudni kell, és azt mindig el szoktam mondani a PhD hallgatóimnak, hogy azért az első 2 éve a PhD-nak az számomra úgy telt, hogy teljesen haszontalan, holott nem az volt, mert az a tapasztalatszerzés ideje volt. Csak 2 év után gyűlt össze annyi tapasztalat és tudás, hogy akkor onnantól kezdve a 3. évben már bármit feltettem, működött. Tehát ez egy ilyen folyamat, ezt nem lehet elvárni, hogy elkezdjük a PhD-t, és első nap már dőlnek be az eredmények az ajtón, hanem ez egy hosszú folyamatnak a következmény, és ez egy tipikus jó példa, hogy nálam, amikor a diákok bejönnek, hogy nem megy ez, meg nem megy az, meg nem megy az, akkor oda szoktam adni a dolgozatomat, és srácok, olvasgassátok, és akkor majd elmondom, hogy ez hogyan is állt elő. Úgyhogy igen, ez egy nagyon érdekes és tanulságos történet. És a kulcsüzenete egyébként ennek az, hogy amit mindig el szoktam mondani a diákoknak, hogy merjetek hibázni, meg minden egyes ilyen hibával tulajdonképpen egy lehetőség nyílik arra, hogy belenyúljunk valami olyanba, amire eredetileg nem számítottunk. Ez nagyon jó zárszó. Igazából Igen. azt hiszem, hogy ezt terveztük így utolsó kérdésnek, hogy mit üzensz a fiataloknak, de akkor Tehát örülök. ez is megvan. Hát, Igen, és említetted bocs Misi, a tudatos tehetséggondozást, meg a kvázi iskolaépítést. Ez azt jelenti, hogy aki érdeklődik a kémiának ezen területe iránt, az bátran megkereshet és jelentkezhet, hogy én szeretnék a csapatban dolgozni, hogyha van rá lehetőség. Mindenképpen ez a célunk, tehát egy tudományos műhelyet szeretnénk Veszprémbe létrehozni, egy olyan tudományos műhelyet, ami most már Budapesten működik, és Veszprémbe már nem fog 10 évbe kerülni, hogy egy ilyen szintű csoport létrejöjjön, mert a budapesti kollégák, illetve az együttműködésnek köszönhetően sokkal komolyabb, már meglévő szakmai hátteret tudunk biztosítani. Tehát most is van már végzős vegyész hallgató, aki heti 1 alkalmat nálunk van, és betanul, és ezt a kémiát, illetve a laboreszközöket, laborépítést, azt utána Veszprémben folytatja, és ott is elindulunk ezzel a kémiával. Miket vártok? Kifejezetten vegyész, vagy kémia alapszakos hallgatókat, vagy vegyészmérnök, biomérnök? Igazából én nem nagyon szoktam, én környezetmérnök vagyok, tehát én sem vegyészként végeztem, bár mindig kémia volt az, ami átszőtte a fiatalkori pályámat, meg az azt követő időszakot is. De tulajdonképpen mindenkit, akit érdekel, elsősorban szerves kémia, tehát a munkáknak a 85%-a a szerves kémia, különböző ligandumokat szintetizálunk, mondjuk azt, hogy 10%-a az fémorganikus kémia, amikor ilyen szép fémorganikus komplexeket állítunk elő, ez nagyon, nagyon kellemes, nagyon szép színük van sokszor, a lilától a moha zöldig, és akkor ezekből csinálunk kristályokat, ezekben nagyon szép kristályformákat tudunk előállítani, amelyek persze utána a vizsgálat céljára készülnek, de tehát maga a kémia is nagyon szép, a jelentősége azt szerintem nagyon nem kell megmagyarázni, de emellett egyébként a mérnököket is keressük, mivel nekünk a csoportunk a MOL tanszéken több más tanszékkel együttműködve, de helyileg a MOL tanszéken van. Ott elsősorban olyan diákokat keresünk, akik maga a technológia tervezésében, az első lépések megtételében, fejlesztésében tudnak részt venni. Tehát tulajdonképpen egy elég széles spektrumú diák kört tudunk a csoportban fogadni, és bárkit, akit érdekel, nagyon szívesen látunk. köszönjük szépen. De sok sikert kívánunk a munkátokhoz. Nagyon reméljük, hogy mind az alapkutatásban, mind a hasznosítható technológiákban nagy áttörések lesznek még itt a jövőben. És köszönjük, hogy rendelkezésünkre álltál a podcasthoz. Nem tudom, van-e még valami egyéb? Hát a hallgatóknak a figyelmét akkor felhívnám, aki ezt hallgatja, hogy nyitott a pálya,
legyenek bátrak és jelentkezzenek. Nézőinknek meg szeretném megköszönni a figyelmet, a korábbi előtér adásokat megnézhetik a kutatás.unipanon.hu oldalon, illetve a Panon Egyetem YouTube csatornáján, amelyre, ha még nem tették meg, akkor kérem iratkozzanak fel, és tartsanak velünk legközelebb is, addig is viszontlátásra!